Sziasztok, Gomis Balázs, megpróbálom bemutatni, hogy lehet összerakni ezt az új alaplapot. Szóval megérkezett ELC-PCB-től a rendelés. És akkor ez így érkezik meg. Ez lesz egy darab alaplapunk. Meg kell nézni, hogy mi azok az alkatrészek, amik hiányoznak róla. Innen hiányzik egy nagy csatlakozó. Ez annyira nem probléma, mert át tudjuk forrasztani végül is sima vezetékkel. Ugye ennek annyi lenne a szerepe, hogy ha 24 voltos motort használunk, akkor ezen a vezetőn jön ide az áram. Ha 12-t használunk, akkor az ugye itt megérkezik. Ez a biztosíték után van rögtön. Itt van egy extra bekötési lehetőségünk a testnek, úgy, mint a régi alaplapokon volt, és ez a 3-as ág, tehát ez a 3-as ág, ez pedig itt, hogyha megnézzük, akkor lejön ide, ez egy ampermérő, amivel tudjuk azt nézni, hogy hány ampert vesz fel a villanymotorunk, tehát hogyha megfogjuk a kormányt, akkor letilt, és úgy adjuk rá a citronra az áramot. Itt a citronnak van 2x4 pinnyi bemenete, meg ugyanennyi 2x4 pin kimenet. Itt az egyik lábunk kimegy majd a jobb oldali, másik oldalon a bal oldali kábelünk. Ez hidrolikánál ugye a két külön szelepet vezérli, villanymotornál pedig a villanymotornak a két kábelét. Ha megfordítom az alaplapot, akkor itt lehet szépen a hátulján is látni, hogy melyik láb konkrétan mire van. Úgyhogy ez is egy hatalmas nagy segítség lesz nekünk. Tehát ez a 4 láb lesz az első szögszenzorunkhoz, ami kimegy. Itt van egy testelésünk, a 12 voltos bemenetünk. Itt van egy 12 voltos kimenet effektíve, amit lehet használni. Itt lenne ugye ő a citronhoz a bejövő lábunk, a 2 darab CAN-busznak a köre. Itt mindenféle kapcsolókat tudunk rátenni, ide megy rá a kormány bekapcsolását végző gomb. Itt van egy kapcsolt 12 voltunk, amikor a kormányt bekapcsoljuk. Ez a 2 láb az, amit a másik oldalon mutattam, hogy jön a citron felül vissza, és akkor itt középen meg még vannak ilyen lábok, hogy a sebességarányos pulzusnak a kimenete, meg egy pár láb, ami közvetlenül megy a citronhoz. Úgyhogy igazából ennyi lenne így hirtelen, és akkor ezt a nagy csatlakozót pedig be fogom ide helyezni, aztán leforrasztom és folytköv. De azért rengeteg gond kell, úgyhogy nyugodtan tegyük fel a pálkára a legnagyobb fejet, aztán azzal essünk neki, nem kell megijedni tőle. Nem vagyok egy nagy mágos forrasztásból, úgyhogy biztos mások tudnak szebbet is, ez most így sikerült. Amit érdemes megnézni, ez a túloldala. Méghozzá itt ugye azt kellene megnézni, hogy lehetőleg minden egyes forrasztási ponton szépen átfolyt, és ez úgy tűnik, hogy jó lett. Jó, akkor nézzük tovább. Lehet kapni előre krimpelt kábelt, nem a legolcsóbb, nem ebből csinálnám a traktorokat, de arra tökéletes, hogy itt egy kábelkorbácsot összerakjunk, ami egy pár centi hosszúságú csak. Én közben szétbombáztam a csatlakozót, és visszadugdostam azokat a vezetékeket, amiket használni tervezek. Ezek a vezetékek, ugye test 12 volt be, ez szépen akkor a fekete és a piros. Lesz nekünk egy első szögszenzorunk, amihez megvan az 5 voltos kimenetünk, ehhez van egy testünk, és itt jön vissza a kéken a mért érték. Plusz bedugtam még 2 szál kéket, azra pedig majd a motort tervezem bekötni. Szükséges szétszedni ennyire a csatlakozót, de nekem ez így egyszerűbbnek tűnt most hirtelen. No, akkor
adok neki plusz 12 voltot, labortápon beállítok valamit, itt le van korlátozva az áramom, ne legyen túl sok. Csalok, nincsen biztosítékom, majd keresek egyelőre, most csak ezt itt így áthidaltam, egy ampermérő, de be van téve. És akkor a 3 dolog, amit meg kell néznünk tápellátás ügyileg. Rátettem ide a testet, ez egyelőre most nem mér semmit. Meg tudom nézni egyrészt a bejövő feszültséget, azaz oda ráteszem a próbát, és akkor az most azt mutatja, hogy 10,6, 10,8 van a labortápon, tehát ezt elfogadjuk. És akkor utána van nekünk egyszer ő, ami 5 voltot állít elő, valamint ő és ő. Ez a 3, ami 5 voltot kell, hogy előállítson. Nincsen mellette dedikált mérőpad, de itt például csinálhatjuk azt, hogy vagy rátesszük a kondenzátorra, és megnézzük, hogy a kondenzátoron mennyit mutat, kerek 5 volt, szuper, vagy rátesszük a kimenetünkre, ezt például tudom, hogy a szögszenzornak a kimenete, az is 5 voltot mutat. Ennél a 2-nél pedig vagy azt mondom, hogy itt rámérek az 5 voltra, és akkor megvan az 5 voltom. Itt megnézem az 5 voltot, ez is stimmel, és még itt a tínszínek van az egyik lábán szintén 5 volt, de ettől szerintem sokkal egyszerűbb, hogyha megnézzük a pozitív oldalát a kondenzátornak, és akkor van ott egy 5 voltunk, másik kondenzátor, szintén 5 volt, harmadik kondenzátor, ha jól ráteszem, szintén 5 volt, és a 3 darab LED is ezt hivatott jelezni. Úgyhogy ha ez megvan, akkor igazából rá is lehet tenni a tínszit, meg a többieket, mert jó eséllyel nem lesz túlfeszültség miatt egyiknek se baja. Fontos, hogy a tínszínek alsára az Ethernet legyen rácsatlakoztatva, meg a toldó hozzárakva, és így fog tudni összetalálkozni vele. Ha ez nincsen összekötve, akkor nem lesz Ethernetünk. Na, hát mivel nincsen rajta a citron meg a szögszenzor, így nyilván ez a LED nem fog világítani. GPS látjuk, pirosan megy, Ethernetünk van, ezt össze is dugtam, és tökéletesen látjuk, hogy működik. Ez szuper.